reggelt, sziasztok! Egy picit gyertek közelebb. Szeretettel köszöntünk mindenkit a 10. bowlis versenyünkön. Hát az őszével egybevetve lesz a 10. versenyünk. Sikerült olyan támogatókat, illetve szponzorokat bevonni, ami azt gondolom, hogy egy nagyon komoly értéket képvisel a bowlis versenyek történetében. Próbáltuk a tavaszi versenyt az őszi versenyre ráépíteni. Én tényleg csak egy pár gondolatot, amit látjátok, ismét próbálták a versenyünket színesebbé tenni. BTK Team, a Boros Csabék, akiket ugye mindig rendre kell utasítanunk, illetve próbáljuk őket. Úgy inkább csak az Érsek Petit emelném ki ebből a csapatból, igen, a Pityu Peti, hogy nem én mondtam, a Pityu mondta, igen. A házi rétesével próbálja színesebbé tenni a versenyünket. Itt tényleg én nagyon köszönöm, nem akarok mindenkit felsorolni, a Pityu én úgy gondolom meg fogja tenni. Én kívánok mindenkinek nagyon jó versenyzést, én nagyon remélem, hogy az idő kegyes lesz hozzánk, bár elég hideg volt az éjszaka, az itt alvók elmondása alapján, majd ez a héten változni fog. Úgyhogy tényleg kívánok mindenkinek nagyon jó versenyzést, érezzétek jól magatokat, fogjatok nagy halakat, és görbüljön mindenkinek. Köszönöm szépen! Sziasztok! Először is örülök, hogy mindenki épségben idejött, az összes jelentkező csapat minden egyes tagja. Egy-két kivétellel, akik jelezték, hogy csak később tudnak érkezni, de mai napon minden jelentkező csapat teljes létszámmal megérkezik. Első körben szeretném köszönteni az újonnan érkező csapatokat. Tapsot köszönteném őket, hogy megérkeztek hozzánk. Az idei évben ez lesz ugye a 4. tavaszi bowlis versenyünk. Augusztus, vagy a szeptember és augusztus találkozásánál pedig lesz a 10. tehát egy jubileumi évfordulót köszönhetünk. Remélem, hogy ugyanebben a felállásban tudjuk ezt megtenni. Oda lenne egy-két meglepetésünk majd, ugye 0. nappal karöltve. Viszont az idei évben az eddigi támogatóink mellé még beállt teljes merszélességgel az MBBH szervezői, ahol felajánlottak egy csapatnak egy indulási jogot a 2027-es évre. Ennek a részleteiről csak egy gyors összefoglalva, tavaszi és az őszi versenyen a legkevesebb pontszámot elérő csapat fog egy indulási jogot kapni 2027-ben az MBBH-ra. Ez úgy gondolom egy óriási támogatás, hiszen ez egy 900 000 forint értékű nevezés. Az idei évben is a legnagyobb szponzorunk a Tackle-Bit. Ez a második éve, hogy mellszélességgel támogatják a versenyünket, ahol ugyanúgy, mint az előző évben is, ajándékutalvány formájában részesül az első 3 helyzet és a legnagyobb halat fogó csapat. Így akkor mindegyik csapat eldöntheti, hogy mire fogja fordítani, és nem az van, hogy esetleg olyan ajándékban részesül, aminek úgymond már nem veszi hasznát. Szintén a Tackle-Bit felajánlásából az idejében is 3 darab szektorra bontottuk a tavat. A szektor győztesek Tackle-Bit által felajánlott botpárost nyerik, és értelemszerűen serletben részesülnek. A versenyen az első 3 helyzet és legnagyobb halatfogó részesül díjazásban. Az egész tavaszi versenyt megnyeri, az ő saját szektorából ugye kilép, és az utána következő lesz az első helyzet. Az tavaly is így volt, de csak hogy ne legyen félreértés. Füri Gábor képviseletében a Knifestock turisztikai cég ismét nagyon sok szép ajándékkal, már az elején ajándékkal tudtak eltávozni innen. Gabiék nagyon szép ajándékcsomagot állítottak össze minden egyes résztvevő csapatnak. Szintén az első 3 helyezett 5-600 eurós késekkel lesz gazdag, amit úgy gondolom, hogy férfi sport, és ennek mindenki tud örülni. Akit még szeretnék kiemelni, 2 résztvevő. A Sekiék a Silver Baits felajánlásából az első 10, 15 és 20 kg felett fogó halhoz szeretnének párosítani a Silver Baits által felajánlott ajándékcsomagból, és a legfőbb támogatónk, aki talán mindenki fölött áll, az elmúlt 10 év legfontosabb főszereplője ennek az eseménynek Varga Gyuszi, aki ismét minden csapatnak egy névre szóló pálinkával kedveskedett, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez egy külön tapsot még meg is ér. Egy pici kis figyelmet még, és akkor tényleg hagyom, hogy mindenki elinduljon a táborépítés útjára. Akkor déltől indul a verseny, jövő hét délig tart, 5 legnagyobb hal, 7 kg felett. Én kívánok mindenkinek egy nagyon jó és tartalmas hetet, nagyon jó pecát nektek, ahogy a horgász közmondás mondja, szart a szágba, úgyhogy mindenkinek egy nagyon jó pecát szeretnék kívánni.
Szeretnék mindenkit viszont látni épségben, a pénteki díját adom. Kérdezzétek jól magatokat, sziasztok! Na, de.